grillezünk, a Parázs ontja a meleget. Ezt a tetemes húsdarabot a Rozmár hűtőházból vásároltam. Ez dél-amerikai hátszín. Ez a marha azért finom, mert a hús szerkezetét teljesen átszövi a zsírszövet, és ezért porhanyos, finomabb és jobb ízű lesz majd ez a pecsenye. Ezeket a marhákat kifejezetten grillezésre tenyésztik Dél-Amerikában, ellentétben a hazaival, ami egy kiöregedett fejős tehén, annak a húsa már csak sajnos gulyáshoz és pörkölthöz való, hála a korszerű csomagolás technikának. Ez az érlelt marha, ez friss, nem fagyasztott, és így a vákum csomagolásban akár 4 hónapig is eltartható. Rostélyosnak ezt a vastag fagyus részét, ezt érdemes rajta hagyni, mert süléskor ez fogja egy kicsit szaftosabbá, zsírosabbá tenni a húst. A belőle kisülő zsíradék lesz az, ami majd finom omlossá teszi ezt a finom pecsenyénket. Ebből a gyönyörű hátszínből ugye jó 1,5 centis szeleteket fogok levágni. Ezeket a gyönyörű marhaszeleteket akár így naturon is, fűszerek nélkül is megsüthetnénk, mert így is nagyon finom ízük van, de mivel nekem rengeteg friss fűszernövény terem a kertbe, és szeretem ezeket használni, én arra gondoltam, hogy oregánóval és mustárral, mustármaggal fogom befűszerezni őket. Nem mustárt használok a fűszerezéshez, hanem mustármagot. Beleteszek egy kőmozsárba, és jó, alaposan összezúzom. A húsokat beszórom a összezúzott mustármaggal. Így megcsorgatom egy kevéske kis olívaolajjal. Olívaolaj oldja ki a fűszereknek a finom ízét, és utána megszórom az oregánóval. Így ezeket egy nagy tányérra teszem. Így és a másik felét is szép vastagon befűszerezem. Ezt a húst sem szabad pácoláskor besózni, majd csak grillezéskor fogok rádarálni tengeri sót. Így ezt a fűszerezést akár egy fél nappal vagy egy nappal előtte is el lehet végezni. Annál finomabb, annál jobban átjárja a fűszerek íze a húst, minél tovább áll. A marha pácolódik. Készítek hozzá egy finom, friss csatnit. A csatniba színes paprikát fogok tenni, cukkinit, paradicsomot. Megfűszerezem egy kevéske kis mustármaggal, gyömbérrel, balzsamecettel, és hogy ne legyen nagyon durva savanyú, egy kevéske kis barna cukrot is fogok beletenni. És ami izgalmassá fogja tenni a csatninkat, ez a friss ananász. Ananászt is fölvágom apró kis darabokra. Pucolok egy kevéske kis gyömbért hozzá. Először a csatni hozzávalóit rakom össze, összevágom apróra a fokhagymát, beleteszem egy lábasba, öntök rá kevéske kis olívaolajat, és fölteszem a parázsra. Összevágom a meghámozott paradicsomot, ez is majd a csatniba fog kerülni. A fokhagyma már dénztelődik, kioldódott a finom, friss íze. Ráteszem az összevágott paprikát, ananászt, gyömbért, hagymát. Megsózom. Teszek rá az összezúzott mustármagból.
adok hozzá egy pár konál barna cukrot, belekarikázok egy kevéske kis chili paprikát, így és ezt rotyogtatjuk, még a zöldségek teljesen puhára nem főnek. Amikor már egy kicsit megdínsztelődött a csatni alapja, hozzáteszem a meghámozott és összekockázott paradicsomot, és rövid ideig rotyogtatom. Szépen púlnak a zöldségek a csatniban. Hozzáteszek egy pár evőkanálnyi balzsamecetet, és ezt addig fogom rotyogtatni, még a pecsenye meg nem sül. Megkenem egy kicsit olajjal a rácsot, és ráteszem a befűszerezett húst. Fontos tudni, hogy a húst nem szabad húsvillával fordigatni, mert akkor beleszúrunk, és a értékes húsnedvek kifolynak a húsból, elveszti a puhaságát, zamatát, ezért érdemes csipeszt használni a fordigatásához. És a hátszint pácoláskor, fűszerezéskor nem sóztuk meg, mindig a sütéskor kell megsóznunk, hogyha előtte sóznánk meg és állna fél napot, akkor kiszívná a húsnak a finom nedveit, bepirosodna és megkeményedne, úgyhogy mindig sütéskor kell a húsokat megsózni. Megkenegetem a fűszerecsetünkkel. Nekem akkor a legfinomabb, én úgy szeretem a legjobban, amikor félig sül meg, a két oldalán szép piros kéreg alakul ki, a belseje még rózsaszín marad, ilyenkor a legszaftosabb és a legfinomabb, úgyhogy én úgy fogom elkészíteni ezeket a húsokat. Gyönyörűen megsültek a hátszínek, leszedem a parázsról és kitálalom. Elkészült a mustármaggal fűszerezett hátszín, és hozzá körítésnek indiai beütésű zöldségekből és gyümölcsökből készített csatni. Jó étvágyat kívánok hozzá!